pszichoszomatikus érdeklődés mondhatnám azt is, hogy egy véletlen szerencsének köszönhető, mert életem első munkahelye az az Országos Korányi TBC és Pulmonológiai Intézet volt, ez a hosszú hivatalos neve, ami csak azért érdekes, mert nincs benne semmiféle pszichó, ellenben sok szomatika van, és ott egy olyan orvossal találkoztam, dr. Levendel Lászlóval, aki az én első főnököm volt, akinek hát a mai napig azt lehet mondani, hogy egy rendkívül modern szemlélete volt a gyógyításban, igazi holisztikus szemlélete volt, és a pszichoszomatikát azt úgy tekintette, mint alapot a betegellátásban. Az volt az elve és filozófiája, hogy nem csak az antibiotikum, nem csak a gátlószer fontos egy TBC-s beteg ellátásában, hanem az is, hogy magával az emberrel kezdjünk valamit, hiszen valahogy valamiért lett beteg, nem szólva a TBC-s alkoholistákról, akik hurcolnak magukkal még egy betegséget, és hát az asztmának a pszichoszomatikus vonatkozásairól azt hiszem talán nem is kell beszélni. Na, ilyen légkörbe csöppentem én be a Korányiba, ahol rögtön a pályám elején azt éltem meg, hogy a pszichológiának van szerepe, van súlya, van tekintélye, fontos az, hogy legyen egy pszichológus a teamben. A Levendel professzor az orvosoktól elvárta azt, hogy vegyék figyelembe a betegeknek a történetét, az élethelyzetét, a pszichés komponenseket a betegségükben. A pszichológusoktól, nem én voltam az egyetlen pszichológus, a pszichológusoktól viszont azt várta el, hogy ne elefántcsontoronyban üljünk, és a Rorschach-tól a pszichoterápiáig gondolkozzunk, hanem mi is legyünk tisztában azokkal a betegségekkel, amikkel hát a páciensek küzdöttek. Számtalan olyan betegség van, aminek a pszichogén tényezői ma már azt gondolom, hogy sokak számára közismert, többek közt ilyenek ugye a bőrbetegségek is, és nem csak a bőrbetegségek, hanem a bőr- és nemi beteg gondozókban gondozott betegségek. És itt akkor rögtön egy másik területre keveredtem, mégpedig a bőr- és nemi betegségek körén belül egy egészen speciális területre, ez is egy szexuális úton, alapvetően szexuális úton terjedő betegség, ez pedig az AIDS. Ez is egy véletlennek köszönhető. 1986-ban, amikor elindult Magyarországon a HIV-pozitívak és AIDS betegek kezelése, akkor ugyancsak egy rendkívül modern szemléletű orvos csoportba hívtak engem, azzal, hogy igazán nem sokat tudnak erről a betegségről, arról meg végképp nem, hogy hogyan lehet kezelni, mert gyógyszer aztán nincsen, de hát már Magyarországon is kiszűrtek néhány HIV pozitívat, és hát azt lehet látni, hogy Amerikában teamben kezelik a HIV pozitívakat, és a team tagja az többek közt egy pszichológus is. Van-e kedvem csatlakozni? És azt mondtam, hogy ez egy tök izgalmas dolog, fogalmam nincs, hogy ez mi lehet, de hát másnak sincs fogalma. Mindig nagyon érdekes dolog, amikor az ember egy olyan új dolgot csinál, amit más még soha, és akkor azt mondtam, hogy persze, hogyne. És hát akkor csatlakoztam a László Kórháznak ehhez a csoportjához, ahol óriási volt az elszántság, és nem sok reménnyel lehetett kezelni ezeket a betegeket. Se gyógyszer nem volt, semmi nem volt, ellenben fiatalok voltak és meghaltak. Hát ez nagyon sokat változott. A mai HIV-pozitívak el se tudják képzelni azt a kilátástalan és reménytelen helyzetet, amit talán mondjuk a Philadelphia című filmből azért lehet látni. Hozzáteszem azt, hogy senki ne nézze meg ma már a Philadelphiát azzal a céllal, hogy megtudja, hogy milyen a jelen helyzet az AIDS-szel, mert nem ilyen.
Ez egy történelmi film, történelmileg ilyen volt. Ma már ugyancsak az érvényes ezzel a betegséggel kapcsolatban, ami a 80-as években is igaz volt, a terjedés módja. Tehát a terjedés módja változatlanul igaz, védekezés nélküli szex, vérkészítmény és anya-gyerek kapcsolat. Hozzá kell tenni, Magyarországon 86 óta nem volt vérrel vagy vérkészítménnyel fertőzés, tehát ezt nyugodtan mondhatjuk azt, hogy egy szexuális úton terjedő betegségnek tekintjük. A HIV/AIDS betegekkel való foglalkozás kapcsán kerültem kapcsolatba a Mária utcában, akkor még az Országos Bőr- és Nemikortani Intézetben dolgozó bőrgyógyász kollégákkal, akikkel aztán egy más típusú kapcsolat is indult, ami azt eredményezte, hogy ahol most ülünk, a Belvárosi Orvosi Centrumban, ugyanazokkal a bőrgyógyászokkal dolgozom részben, akikkel az AIDS kapcsán megismerkedtem sok-sok évvel ezelőtt, és most pedig egy olyan rendelőben dolgozunk, ahol itt egy pszichológusi szobában ülünk, és körülöttünk csupa orvosi rendelő van. És ezekből az orvosi rendelőkből tényleg csak egy kilincs lenyomásával juthatnak a betegek, vagy páciensek, mondjuk inkább így, a pszichológushoz, és ez nagyon sokszor megkönnyíti azt az utat, ami eljuttathat valakit egy olyan segítséghez, amitől egyébként fél. Miért kell félni a pszichológustól? Ez is egy közhely. Nagyon sokszor mondják azt orvos kollégák, hogy látják, hogy egy csomó pszichés komponens van a tünetek mögött. De ha a pszichológust ajánlanak fel, akkor a zsigeri válasz az, hogy nem vagyok bolond. És hát ez egy, majdhogy nem azt lehet mondani, egy kommunikációs kérdés, hogy egy orvos hogyan tudja jól terelni a pácienst. Fel tudja tenni mondjuk azt a kérdést, hogy vannak-e az életében olyan nehézségek, amelyek megítélése szerint hozzájárulhattak jelen állapotához, még csak nem is a betegségéhez, jelen állapotához. Mit gondol, ha erről szakemberrel beszélgetne, segítene? Ugye ez egészen másképp hangzik, mint hogy azt mondják, hát magának pszichés baja van, menjen pszichológushoz, aztán keressen magának valahol. Na, ennek a keresésnek sok eredménye nem lesz. Ebben a rendelőben is, de a László Kórházban is a szexuális úton terjedő betegségek, legyen az HIV, legyen az klasszikus nemi betegségek közül bármelyik, ugyancsak rengeteg pszichés komponens tartalmaz. Nem úgy, mint ahogy a klasszikus bőrbetegségek, nem tudom én, egy atópiás bőrrel küszködő, vagy egy pszoriázis, vagy egy rosszindulatú bőrbetegségre gondolunk. Nem ilyen pszichogén faktorokra gondolok, inkább arra gondolok, hogy maga a betegség milyen pszichés állapotot indukálhat. Mik fordulnak elő? Hát az egyik például, hogy a szexuális úton terjedő betegségek mögött, hát mit tesz Isten, valamilyen szexuális kapcsolat van. Azért hívjuk szexuális úton terjedő betegségnek. Akkor sem kellemes állapot ez, amikor egy vállalt partnertől van, de amikor egy titkolt kapcsolatból származik ez a betegség, akkor rengeteg bűntudat, félelem, titkolózás tartozik hozzá, és nagyon sokszor fordul elő az, hogy olyan maga a félelem, a bűntudat indukálta állapotból olyan kényszer gondolatokba torkollik a betegséggel való foglalkozás, hogy azzal találkozunk, hogy jön a 6, 8, 10, 12. negatív leletével. Ilyenkor ugye a bőrgyógyász elkezd gyanakodni, hogy ennyi negatív lelet után miért kér még egy vizsgálatot a beteg,
mert úgy érzi, mintha valahol néha picit bizseregne, nem biztos benne, de biztos, ami biztos, kér még egy vizsgálatot, és már 10 000-eket, néha 100 000-eket költ el, mire eljut odáig, hogy hát nézzük meg, hogy a sok negatív lelet után miért kell még egy 12., 13. negatív lelet. És nem csodák történnek ilyenkor a pszichológus szobájába, egyszerűen csak elkezdek beszélgetni. Hagyom, hogy mondja el a történetét. Hogy tulajdonképpen mi vezette odáig, hogy a félvárost bejárta már, természetesen mindenhol megvizsgálták, természetesen mindenhol negatív lesz, STD-ben gondolkozunk, bármilyen STD-ben, és mégsem nyugszik meg. És ilyenkor azért kiderül, hogy például volt egy olyan saját maga számára is vállalhatatlan alkalmi szexuális kapcsolata, ami a házastársa előtt vállalhatatlan, 2, tulajdonképpen az is, akivel ezt folytatta, mert saját magát tartja méltatlannak ahhoz, hogy egy olyan partnerrel jött össze egy ilyen rövid alkalmi aktusra, amit magáról korábban nem gondolt volna. És ez nemtől független. 2 konkrét eset is eszembe jut. Az egyik az egy fiatal nő, akinek súlyos kontroll problémái vannak az alkoholfogyasztással kapcsolatban. És többször került már olyan helyzetbe, hogy fogalma nem volt arról, hogy került haza, hogy kivel mit csinált az elmúlt órákban, és visszatérő félelme volt, hogy hát minimum az, hogy valakivel vagy valakikkel lefeküdt, valamilyen nemi betegséget szedett össze, esetleg még terhes is lett. És ez ugye ismétlődően többször megtörtént, mire összeállt a kép, hogy azért ezzel valamit kellene kezdeni, ezzel az ismétlődő rossz körrel, és akkor fordult pszichológusi segítséghez, hogy ez nem járja, hogy 4-5-6 hétig rágja a körmét, hogy a filmszakadás alatt történt-e vele valami. Egyébként nagyon szép munkát lehetett vele csinálni. Ugyanez Pepitában egy fiatalemberrel is előfordult, hogy valahányszor kontrollvesztett állapotba került, elsősorban droghasználat kapcsán, fogalma nem volt, hogy milyen szexuális aktusokba keveredett, egyszer szedett össze egy STD-t, és attól kezdve valahányszor ez megismétlődött, akkor mindig elrohant egy újabb és újabb vizsgálatra, hogy hiszen ilyenkor ő valamilyen nemi betegséget szokott kapni, ami megint csak úgy végződött ez a rossz sorozat, hogy nézzük meg, hogy áll ő a kontrollal, hogy áll ő az önértékeléssel, a saját magáról való gondolkodásról, és elindult egy olyan pszichoterápiás folyamat, ami ebből a rossz körből ki tudta hozni. Nagyon megváltozott az, ami a HIV-AIDS betegekkel kapcsolatban még akár egy 15-20 évvel ezelőtt is jellemző volt. A jellemző az volt, hogy féltek a haláltól, féltek a stigmatizációtól, féltek attól, hogy szörnyű betegségek várnak rájuk, féltek attól, hogy soha többet nem lehet partnerük. Ma már azt lehet mondani, hogy egy tisztességesen gondozott, jól vezetett HIV-pozitív, ha rendesen szedi a gyógyszerét, akkor nem fertőz, nem jelent veszélyt a partnerére, és tulajdonképpen egy teljes értékű életet élhet. Ezt nagyon sokan tudják is a HIV-pozitívak, csak a környezetük nem.
És most már nem az szokott lenni az első számú probléma, hogy a saját megbetegedésüktől, saját haláluktól félnek, ez hosszú időn keresztül egy nagyon nehezen kezelhető állapot volt, hanem inkább a titok nehézsége, hogy kinek mondjam el, mit fognak rólam gondolni, kivel oszthatom meg. Egy titok hordozása az pszichésen mindig nagyon megterhelő. Nem könnyű eldönteni azt, hogy kivel lehet ezt megosztani, hiszen ezt nem lehet visszaszívni. Tehát ugye azt el lehet dönteni, hogy nem tudom én, a szüleimet, a családomat, a kollégáimat beavatom, de ha egyszer elmondtam, akkor nem mondhatom azt, hogy ja, felejtsétek el mégse. Szóval csináljunk úgy, mintha nem történt volna semmi. Ez nem lehet. Úgyhogy ez nagyon sokszor nehézséget és segítséget igénylő állapot, hogy mit kezdjen az élete ilyen alakulásával. Akár STD-ben, akár HIV-ben gondolkozunk, én azt látom, hogy a betegség megélése, illetve a betegséghez kapcsolódó félelmek azok, amik sokszor generálnak olyan állapotot, ami pszichológusi segítséggel kezelhető vagy kontrollálható. Mire gondolok? Például, ha olyan önbizalomhiányból, önértékelési nehézségekből fakadó helyzet áll elő, amihez tulajdonképpen csak egy trigger, egy szexuális úton terjedő betegség. Hiszen ő saját magát sose értékelte igazán megfelelően. Sose tartotta elég jó férfinak vagy nőnek. Egy-egy ilyen megbetegedés indíthatja el tulajdonképpen azon az úton, ami az alap pszichés problémájának a kezelését is segítheti. Az az együttműködés, ami itt kialakult az orvos kollégákkal, én azt gondolom, hogy legelsősorban a betegeknek jó. Hiszen nagyon bele lehet süppedni abba az állapotba, hogy történt velem valami, történt velem egy szexuális úton terjedő betegség, és majdhogy nem menekülési útvonal lesz ez a betegség egy egyébként nehezen megfogalmazható állapotból. Mire gondolok? Párkapcsolati nehézségekre. Amikor azzal találkozunk, hogy akár egy genitális herpes, vagy egy HPV, az Istennek nem akar gyógyulni. De úgy nem akar gyógyulni, hogy tulajdonképpen nagyítóval lehet csak valami icipici rózsaszín foltot találni, de ez drámának éli meg a páciens, akkor érdemes azon elgondolkozni, hogy vajon miért van neki szüksége arra, hogy a szexuális életét akadályozza valami. És hát ilyenkor azért szinte mindig valamilyen nehézségekkel telhet, konfliktusos élethelyzet, párkapcsolat van. Nagyon árulkodó tud lenni az a mondat, amikor ugye meséljen kicsit magáról, kivel él kapcsolatban. Nagyon jó kapcsolatban érek, jól meg vagyunk egymással. Nagyon rendes ember. Igen. De nem lehet rajta látni azt a, mondjuk úgy, hogy csillogó szemet, ami arról szólna, hogy ő nekem tényleg nagyon fontos. Itt racionálisan jó ez a kapcsolat, hiszen anyukám is megmondta, hogy nagyon hozzám való fiú, csak hát sajnos, ugye hát ez a
tünet, amivel én is küzdök már hónapok óta, hát ez megnehezíti a kapcsolatunkat. És akkor kiderül, hogy ez a nagyon rendes fiú iszonyú unalmas, tulajdonképpen már 23 évesen olyan, mintha 85 éves lenne, és mindenki azt várja, hogy menjek hozzá férjhez, de hát Jézus Mária. És akkor menekülő útként megjelenik a betegség. Sokféle ilyen helyzet van, és hogyha a betegeket abba tudjuk segíteni, hogy ne a betegségbe meneküljenek, hanem a sokszor tudattalanul hurcolt pszichés nehézségeikkel küzdjenek meg, akkor a beteg is jól jár, az orvos is jól jár, tulajdonképpen mindenki jól jár.